Horváth András a vendégünk, jól ismerik a korrupció ellenes harc egyik éllovasa, ha egy lovat adhatok a... Jó reggelt kívánok mindenkinek. ...személyének. Szóval, jó reggelt. Azt írja egy az Agrárkutatási, Agrárgazdasági Kutatóintézet tanulmánya, kerestem, hogy mely cég készítette ezt, hogy 1200 milliárd forintot titkoltak el jövedelemként a magyar élelmiszergazdaság szereplői az elmúlt esztendőben. Azért ez szabad szemmel is jól látszik. Hát igen, meg... Óriási összeg. Abszolút nem meglepő, pláne számomra nem meglepő, mert hasonló számokkal jöttem ki én is annak idején, és próbálták ugye ezt tagadni, de hogy ez nem létezik. 1200 milliárd, hát az irgalmatlan. Na most egy kicsit, az 1200 milliárd ugye egy jövedelemről beszél. Az többféle adómennek az elcsalásából tevődik össze. Ebből az áfa, ami az élelmiszer szektort érinti, az olyan 350-400 milliárd lehet. Az egybevág egyébként a szakmai szervezeteknek is a számításaival. Az nem fáj. Járulékcsalások, egyebek, úgyhogy dehogy nem. Csak az a baj, hogy ez csak az élelmiszer szektorra vonatkozik, ezt figyeljünk. Ez a szám a többszörös egyébként, hogyha az összes adónemet egyben. Na, még egyszer, az intézmény neve Agrárgazdasági Kutatóintézet. Tehát ha ők tudják, akkor a NAV miért nem tudja? A NAV is tudja. A NAV is tud erről az egészről. Az az érdekes, hogy a napokban nyilatkozott az Agrárgazdasági Kutatóintézetnek az akkori igazgatója, és azt mondta, hogy ezt a vizsgálatot úgy mondta, hogy opponálta a NAV, és megpróbált vitába szállni az Agrárgazdasági Kutatóintézettel, hogy a módszere nem jó, amit alkalmaz. Ugyanis túl nagy számokkal találkoztak. Pontosan tud erről a NAV is. A lényeg az, hogy ezt nem lehetett elismerni, erről nem lehetett beszélni, illetőleg tagadni kellett azokat a kiállásokat, amik ugyan erről szóltak. Ugye ez a kutatóintézet az a Földművelési Minisztérium háttérintézménye. Igen, ez egy államszerv gyakorlatilag. Ezért történt meg vele az, hogy benne van a 73 megszüntetendőben egyfelől, másrészt pedig ezért tilthatta meg a minisztérium, hogy a tanulmányt részletesen nyilvánosságra hozzák. Egyébként nem hiszem, hogy emiatt szüntetnék meg az agrárgazdaságot, hát illetőleg nekem azért más véleményem egy kicsit erre a közigazgatási átalakítás, hogy ilyen hasraütésszerű valami volt, egyáltalán nem biztos, hogy annyi embert fog érinteni, illetőleg ha minisztérium betagozódnak ezek a szervezetek, például az agrárgazdaság egyáltalán nem biztos, hogy megszűnnek ezek a szervezetek. Na szóval, miért tiltotta meg a minisztérium? Mit gondol erről? Azért, hogy ezek az adatok ne legyenek nyilvánosak? Ezek az adatok nagy része régebben is kín volt, beszámolt róla a sajtó, két kutatásról is beszélünk. Egyrészt a 2012 évi adócsalásokat elemezte, ez nagyjából összefügghet egyébként a Bunge ügyel is, hiszen a Bunge volt az, amelyik ugye kezdeményezte a kormánynál, hogy lépjenek föl hatásosabban az áfa csaláson, és volt még egy vizsgálat, valószínűleg ez volt letiltva. Ezek voltak az étolajosok. Igen, az étolajjal kapcsolatban. Az agrárgazdaság ugye kifejezetten leginkább a hús visszaélésekre koncentrált, és volt egy másik felmérés, amit 2014 júniusában kellett volna kiadni, és abban a fekete gazdaságról kellett egy értekezést írni, és ez is egybevágott azokkal a történetekkel, amik már kint voltak a sajtóban, meg a nyilvánosság előtt. És nagyon érdekes, amit szintén ennek az intézetnek a vezetője mondott, hogy azzal indokolta a kormány ennek a tanulmánynak a letiltását, vagy hogy ne legyen meg a sajtóba, mert hogy a kitiltási botrány közepette hagyjuk ezeket az áfa csalásos dolgokat. Nem tehát kell ilyenekről beszélni. És igen, tehát ez egy szomorú, mert ez egy állami szerv, amelyik gyakorlatilag ugyan... Igen, csak itt azt mondják a szakemberek, hogy olyanokat csináltak, aminek egyáltalán semmi extra nincsen benne. Tehát megnézték a papírokat, összeolvasták a nyilvántartásokat, és mondjuk kiderült, hogy az egyik cég, ez egy konkrét példa, Ausztriába szállít 1000 disznó, de mindig csak 800 érkezik. Hol van 200 disznó? Tehát ezek ilyen a végtelen egyszerű kérdések kategóriájába tartozó felvetések. Hát igen, de ha ezeket összeadjuk, és ebből kijön az például, ami nagyon fontos, hogy azt mondta, hogy megyénként 30-50%-a a fekete gazdaságnak az aránya a hússzektoron belül. Ugye a termektanácsok 30-70%-ról beszéltek már korábban, évekkel korábban is területenként, és emlékszünk, hogy 2014-ben a cukoripar képviselő azt mondta, hogy 90%-a visszaéléseknek a részaránya
kormánya. Azt tudjuk, azt minden szakember elismeri, hogy Magyarországon a fekete gazdaságnak a részaránya olyan 20-25% között van. Most tessék elképzelni, hogy amikor egy adóhivatal felelősségi körbe tartozó területen, több szektorban a fekete gazdaság aránya eléri, vagy jóval meghaladja az 50%-ot, jogállamokba szétzavarják az adóhivatalt, újra fölépítik az egészet, és egy tisztább valamit hoznak létre a helyébe. És itt az a lényege annak, hogy el lett titkolva ez az egész, hogy még 2 évet adtak ennek a rendszernek, azoknak az embereknek, akik felelősek ezért a helyzetért, akik felelősek azért, hogy 1000 milliárdok kikerültek tehát a költségvetésből. Tudatosan adtak nekik arra 2 évet, hogy ez működjön ez a rendszer, látja mindenki, takarítsák el a nyomokat. Látja mindenki, hiszen 2 évig, gyakorlatilag 2015 nyarán ugye távozott Vida Ildikó, és most történtek valamiféle változások januárban, de ezek még mindig nem azok a mély és rendszer szintű változások, ami következménye kellene, hogy legyen ilyen tanulmányoknak, ami például az Agrárgazdasági Kutatóintézeté is volt. Van itt egy döbbenetes adat. Magyarországon a fekete gazdaság GDP-hez viszonyított aránya 22,1%, Szlovákiában 15, Ausztriában 7, Romániában 28, na ők még egy kicsit rosszabbul állnak. Szerintem nem. Elképesztő számok. Elképesztő számok, és mondom, hogy erre még rátesz bizonyos szektoroknak a teljesítménye, és itt abszolút meghatározható a felelősségi kör, de ugye nem történt semmi ebbe az irányba. És hogy mondjam el, hogy 2013-ban, ha már Romániában szóba került, lekapcsoltak egy 60 millió euró összértékű csalássorozatban résztvevő a húsiparhoz kapcsolódó bűnbandát, és ott bizony adóhivatali vezetőket, meg magas szintű kormánytisztviselőket is lecsuktak ennek kapcsán, letartóztattak. Tehát azt kell tudni, hogyha egy ilyen szintű dolog, ilyen mélység és ilyen nagy számok vannak a hátterében, a fekete gazdaságnak történik egy országban, ott bizony megvannak ennek a hatósági, meg a politikai felelősei. Ez a felelősségre vonása mai napig nem történt meg. Még egy nagyon érdekes dolog, néhány héttel ezelőtt újból kihozták azt a hírt, ami már egyébként a kitiltási botrány kapcsán megjelent, hogy egy szlovák vállalkozónak volt egy naplója, ugye eltűnt, aztán megkerült, és abban egy nagyon érdekes állítás van, amiről viszont a kormánypárti sajtó eddig még nem beszélt. Azt mondta, hogy ahhoz, hogy a gabona kereskedelmi területen ezek az áfa csalások működni tudjanak, ez itt egyébként 3 év alatt 18 milliárdot akasztottak le a költségvetésből, ahhoz segíteni kellett bent az adóhivatalba ezt az egészet. Valahogy úgy fogalmaztak, hogy meg kellett védeni a kiemelt adózókat. Ugye emlékszünk arra, hogy az elejétől fogva erről beszéltem, és nagy kérdés, hogy azok a gyanúsítottak, akik ebbe szerepelnek, meg azok a nyomozási irányok tartalmazzák-e azoknak a vezetőknek a felelősségét, akik nyilvánvalóan ott vannak ezek mögött. Van itt még egy történet, most nem állom meg, mert mondta, hogy némi változás tavaly nyáron történt, azzal a Vida Ildikó távozott, és most hát az tényleg csak némi. Új vezetője van a NAV-nak. Az elképzelhető, hogy itt van az Olaf, a korrupció elleni európai ügynökség, vizsgálódik, találnak 2,5 milliárdot, ami ugye azokhoz a számokhoz képest apró pénz, amikről beszéltünk, hogy 1200 milliárd, de azt a 2,5 milliárdot arra adta az Európai Unió, hogy a korrupció elleni harcot támogassa, és azt ellopták a jelek szerint. Legalábbis az Európai Ügynökség így állítja. Lehetséges, ez a NAV-on belül ott marad, és nem tud róla az államtitkár, aki vezeti a NAV-ot? Hogy mi lett ezzel a 2,5 milliárd forint? Meg hogy vizsgálat van. Nem a majd... Meg vizsgálat van. Ugye vizsgálat van. Hát ugye nem tudott róla, hogy van egy ilyen vizsgálat, és hogy megállapítása zárult. Arról tud, amit hová hagynak fent. Nyilvánvaló, hogy itt az történt, hogy erről neked nem kell tudni, ezt majd mi elintézzük. Hát aztán nem sikerült, mert végül is kibukott ez az egész történet. Tehát Tálair ebbe a történetbe csak most került bele tulajdonképpen, vagy össze. Ő az ember, aki ott sem volt. Úgyhogy ennek a felelőseit ott kell keresni, akik akkor regnáltak ezen a területen, illetőleg még egy nagyon fontos dolog, hogy itt az Európai Unió is megéri ebbe a pénzét, mert hogy lehet 2,5 milliárdot adni egy ilyen országnak, ahol egyébként is a nem ellenőrzik az EU-s pénzeknek a felhasználását. Mert ilyen alapban egy büdös vasat nem lenne szabad adni egy ilyen országnak, viszont, de közben meg az az érdekünk, hogy adják. Az azért érdekes, hogy Magyarország állami szerveket tekintve Magyarországra érkezik a legkevesebb bejelentés a visszaélések kapcsán. Tehát, amit az EU vizsgál, az más formában került az EU elé. Ez azért nagyon érdekes. Horváth úr, köszönöm szépen. Köszönöm szépen. A híradóval folytatjuk, és utána én Gyurcsány Ferencet várom ebbe a szép olmos Horváth úrnak.